Fizetni fogtok. Egy merítés 500 forint. 500. Mondjon le! Erre kíváncsi leszek a másod mekkora. Mi van? Nyugodtság. Hosszú élet ritka. Már őt szeretne fogni. Igen? Hát azt megoldhatjuk, hogy fogjon egyet. Ata bácsi. Ez nagyon pacsál, ez nem lesz olyan nagy, mi? Nem pici. Itt az 5 kilósok se Csali van. Vágunk szelepet. Ott vannak nem? Milyen hideg vízzel, hogy mindig úgy mennek, bazd meg. Hát miért nálunk is, mikor telepítés van, akkor is hogy húznak? De nem olyan hideg az a víz, hogy 10 fokos biztos van. Nagyon. Most tudom már kicsit. Igen? Aha, de nagyon pici.